Nyomozó riporterfilmünk jelentkezik Dombóvárról, a kék porsz kibontási helyéről. Megmutatjuk, milyen gyönyörű hangja van ennek az autónak. Indítunk mindjárt, ráadjuk a gyújtást. Hát nincs már meg az indító, úgyhogy gombbal indítunk. Kicsit odahúzunk a gáznak. Hát is belefulladt, na mindegy, akkor majd újraindítjuk legközelebb. Ez egy gyönyörű motorja az autónknak. Nagyon tutti. Villi! Igen. Oda nézzenek, mi van ott benn, beszarás. Ez megszökik a motor. Megszökik a motor.